Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, a stúdió újra megtelt élettel. Itt van velünk Farkasné Beneda Orsolya és Kovács Attila. Attilának ez már a második párbaja, ebben a párban 1-0 arányban vezet. Orsolya nem jár kvízklubba, nincs ideje 4,5 gyerek mellett, meg egy csomó minden mellett, de a család szokott kvízezni, ugye? Igen, a családom szinte minden tagja nagyon szereti a kvízjátékokat, és mondjuk egy nyaralás alkalmával szinte minden este összemérjük a tudásunkat. És az, hogy Orsolya itt van, az egy családi bajnoki selejtezőnek az eredménye, vagy? Nem, inkább úgy mondanám, hogy a családi összefogás eredménye, ugyanis az öcsém nevezett be. Igen. És a férjem támogatott, hogy jöjjek, és a család többi tagja... A két férfi előre lögdöste a nőt, vagy ez hogy volt? Vagy... Hát nagyjából, és a többi családtag pedig támogat abban, hogy itt lehessek, és igen, vigyáznak a gyerekekre. Hát azért az egy nagy támogatás, így van, és ráadásul ugye az, hogy eljön valaki játszani, az jó, de azért picit kiszakadni, tehát azért picit jó, a 4 gyerek biztos, hogy túléli azt, hogy anya most egy kicsit játszik, ugye? Igen, édesapám azt mondta, hogy kérdezte tőlem, hogy akkor én most kiveszem az éves szabadságomat az anyaságból. És valóban. Hát az jár, persze, hát az jár. A gyerekeknek is jobb, hogyha anya kisimultan, játszós kedvel, mosolyogva hazamegy, és kezdődik előről a verkli, megint elő lehet tenni a cipőcskéket a kis képecskékkel, és akkor lehet tudni. Így van. Attila viszont egy időben maga is vezetett ilyen kvízjátékokat, kvízklubot? Így van, hát közel 5,5-6 éven keresztül vezettem úgymond kocsmakvízeket, műveltségi vetélkedőket különféle helyeken, és ott is így ilyen szerepkörben tevékenykedtem. Magától jött, vagy szintén a család? Magamtól. Nagyon sokáig én játékos voltam, aztán átálltam a sötét oldalra, és meg kipróbáltam magamat. Sötét oldalra, így. De most visszaállt megint most a fényes oldalra, jól van. Na, az a helyzet ugye, hogy Attila vezet 1-0 arányban, úgyhogy most Orsolya fogja kezdeni ezt a játszmát, hiszen Orsolya van hátrányban, de előbb megnézzük, hogy milyen témakörökkel fogunk majd foglalkozni a következő játszmában. Már nagyon jól ismerjük ezt a 10 témakört, és ezúttal a történelem és közélet, nyelv és irodalom, valamint a bulvár kombót fogjuk elővenni, és ebből a 3-ból kezdünk a jó reg bulvárra. Nem tudom most, hogy mire vélni, de nem is biztos, hogy el kell mondani. Ilyen taktikusan. Jó. Következik a második játszma. Orsolya. Melyik ismert tévés séf felesége és gyermeke anyja Gyurica Dóra? Rácz Jenő. Rácz Jenő, jó a válasz. Egyáltalán van idő tévét nézni, meg olvasni ilyeneket, meg semmi. Nem. Igen. Csak ami átszűrődik a sok-sok gyereken, az érkezik, meg ilyenkor? Igen. Igen. Jó, hát Rácz Jenő átszűrődött, jó. Főzni kell végül is, nem? Hát azt elég sokat. Igen. 1-0. Következő kérdés. Melyik magyar színész, énekes, művész neve Mázs? Attila? Mészáros Árpád Zsolt. Mészáros Árpád Zsolt, igen. A gyerekek elmosták, nem volt elég dinamikus. Megvan, de nem ugrott be. Mészáros Árpád Zsolt. Attila, Rabolt, mi legyen a témakör, Orsolya? Nyelv és irodalom. Nyelv és irodalom. Attila, melyik regény hőse a bűbájosnak tartott Küsmödi bácsi? Kincskereső Kisködmön. Persze, így van, Kincskereső Kisködmön. Következő kérdés. Melyik húsipari terméknél van több nap a mondás szerint? Kolbász. Kolbász, igen. Ezek könnyűek, csak az ember fölfogja el, hogy mit akarnak ezek tőlem, a húsipari termékükkel, vagy mi van? 2-1. Következő kérdés. Melyik tudós csillagászként jelenik meg Ádám az ember tragédiájában? Kepler. Helyes a válasz, így van, Kepler. 3-1. Attila jön újfent. Mi a neve Anni Panni játékmackójának Marék Veronika meséiben? Brumi. Csodálatos név, de nem? Boribon. Boribon, persze, így van, Boribon. Igen. Megvan most már Boribon? Megvan. Hát, hogy Orsolya megmondtál, persze. Orsolya jön, mi legyen a témakör? Hát legyen a kedves bulvár. A kedves bulvár. Orsolya. Melyik amerikai énekes volt Britney Spears és Cameron Diaz párja is? Kevin Federline. Nem? Volt ilyen szerencsés, Attila? Justin Timberlake. Justin Timberlake, igen. Illetve, hogy szerencsés volt-e, vagy azt nem tudom, de Justin Timberlake-ről van szó. Újra Orsolya választ témakört. Nyelv és irodalom. Nyelv és irodalom. Attila. Ki veri a feleségét a szólás szerint, ha esik az eső és közben süt a nap? Mátyás. Nem. Az ördög. Az ördög. Ja, jó. Ez a szomszéd és rossz...
Mátyás az ördög. Mátyás az ördög? Igen. Azt hittem beugrott a szomszéd, aki veri a feleségét. Nem, veri az ördög a feleségét, ugye mondják, amikor esik az esés, közben süt a nap. Orsolya rabolt? Bulvár. Bulvár. Beakadt a bulvár. Orsolya. Melyik gasztroblogger műsorvezető kapta becenevét a Z a hangya című film főhőséről? Fördős Z? Igen, egész egyszer. Fördős Zoltán, azaz Fördős Z, de ugye nem a Zoltán miatt lett Z, hanem állítólag itt a Z a hangja miatt volt valami sztori. De ez most nekünk elég. 3-2, következő kérdés. Melyik popstar volt az Éhezők viadala filmekből ismert Liam Hemsworth felesége? Miley Cyrus. Miley Cyrus, kiváló, 3-3. Újabb kérdés. Melyik humorista, későbbi televíziós showman improvizatív estje volt a Pincér közbeszól? Kovács András Péter. Az nem jó? Fábry Sándor. Fábry Sándor a helyes válasz. 3-3-nál Attila rabolt, Orsolya azonban eldönthet, hogy mi legyen a témakör. Bulvár. Bulvár? Na, Köszönöm. megelégelte Orsolya. Bulvár legyen Bulvár, Attila. Íme. Melyik magyar származású angol színésznő 2011 óta a Daniel Craig felesége? Passz. Orsolya? Rachel Weisz. Helyes a válasz, így van, Rachel Weisz. Újra Orsolya jön, témakör. Maradjunk a bulvárban. Kész, a többit azt kukázzuk ki most. Orsolya. Douglas Adams melyik világhírű skifi előtt tisztelegnek a Nemzetközi Törülköző Nap résztvevői? A galaxis úti kalaustaposoknak. Helyes, így van. Hát ugye, ha a törölközője van az embernek, akkor minden van, tehát akkor az rendben van. A törölköző az a csodafegyver. 4-3. Következő kérdés. Hány éves kortól vásárolhat valaki alkoholt az Egyesült Államokban? 21. 21, így van, náluk magasabb ez a határ. 5-3. Következő kérdés. A Spice Girls melyik egykori tagjától van gyermeke Eddie Murphynek? Melcy. Nem jó, Attila? Victoria Beckham. Nem. Mel B. Melanie Brown a hölgy, akitől gyermeke van. Marad az 5-3, nem sikerült rabolni, úgyhogy továbbra is Orsolya gyűjthet pontot. Következő kérdés. Ki Hosszú Katinka második férje? Máté. Attila? Gelencsér Máté. Gelencsér. Gelencsér Máté. Csébetű ugrott be. Igen. Nem tudom, hogy a Máté segítette, vagy mindegy volt. Abszolút. Abszolút? Igen, vigyázni Igen. kell. Vigyázni kell, igen. Én tudom, hogy az ember büszke rá, hogy tudja, de nem biztos, hogy taktikus elmondani, hogy Máté. Attila jön, témakör. Bulvár. Attila. Hány fia van a labdarúgóként és edzőként ismert Dárdai Pál? 3. 3 fia van. Bence Márton és Palkó, ilyen növekvő sorrendben. Vagy öregedő sorrendben, vagy nem tudom. 5-4, következő kérdés. Melyik országban alapították a világhírű cirkuszt, a Cirque du Soleil-t? Kanadában. Ez így van, Kanadában. Kiváló, még 1984-ben. 5-5, újabb kérdés. Melyik filmrendezőnk édesanyja volt Palotai Boris író? Bacsó Péter. Helyes a válasz. 6-5, újra Attila vezet. Fordulatos kis játszma. Következő kérdés. Melyik budai gyógyfürdőben látható a Kállai Ferenc és Garas Dezső tiszteletére készült dombormű? Ludas. Ez nem jó válasz. Lukács. Lukács, így van, Lukács. Törzshelyük volt többek között Kállai, Ottlik Géza, Kodály, Latinovics, Örkény, szóval nagyon sokan jártak oda. A törzs vendégek voltak a fürdőben. Orsolya rabolt, témakör? Bulvár. Újabb kérdés. Melyik ország szépségkirálynője volt Vanessa Williams színésznő? Amerikai Egyesült Államok. Helyes a válasz, így van. Ugye az azért is volt nevezetesség, mert le kellett mondani a 10 hónap múlva, mindenféle fotók jelentek meg róla, aztán több évtizedek később bocsánatot kértek tőle. 6-6 az állás. Következő kérdés. Az angol királyi család melyik tagja zongorázott a 2023-as Eurovíziós dalverseny egyik dalában? Katalin hercegné. Helyes, így van. Attila megerősíti? Abszolút. Abszolút megerősíti, így van. 7-6. Következő kérdés. Melyik híres énekesnő Elton John 2 fiának keresztanyja? Diana Ross. Nem. Madonna.
Nem, Lady Gaga. Lady Gaga. Lady Gaga. Láttam, hogy valami... Igen, nagyon kotortam. Nem, de Lady Gaga nem jött elő a napfényre. Marad a 7-6. Orsolya. Melyik húsipari termék gyártásában találta meg másik hivatását Buza Sándor rádiós műsorvezető? Kolbász. Kolbász, helye, így van. A nagypapának volt ilyen kolbász készítő receptje, meg mindenféle, és a Buza Sanyi ezt fölélesztett és újra foglalkozik ezzel a témával. 8-6, 2 pont kell az egyenlítéshez. Következő kérdés. Melyik országban ment férjhez Palvin Barbara? Itthon volt az esküvő. Magyarország. Helyes a válasz, így a Magyarországon. Ugye ez a Dylan Sprouse nevű emberhez ment hozzá, de Albert Irsán volt a szertartás, az pedig Magyarországon. 9-6 játszmalabdája van Orsolyának. Következő kérdés. Hány gyermeke született Jennifer Lopeznek? 2, egy ikerpár. Nagyszerű, igen. Nemük? Egy fiú, egy lány. Egy fiú, egy lány, igen. Apjuk? Mark Anthony, persze, többszörösen is meg. Na, megszületett a 10. pont, Orsolya megnyerte a játszmát, és a párba állása 1-1. Na jó van, hát ebből is látszik, a bulvár mindenhol, mindenen átszivárog. Ezek az információk sokkal fontosabbak, mint bármi más. 4 gyerek ide vagy oda, férj, család. Azért az, hogy Jennifer Lopeznek hány gyereke van, az valahogy eléri az emberiséget. Jól van. 1-1 az állás, ugye most a harmadik játszma következik, a gombnyomós játék. Témaköröktől függetlenül 2-vel kell nyerni, mínuszpont is van. Minden világos? Igen. Következik a harmadik játszma. Első kérdés. Melyik közép-amerikai ország nemzeti konyhájából származik a pozole, a tamale és az enchilada? Attila? Mexikó. Mexikóból. Jó a válasz. 1-0. Következő kérdés. Melyik amerikai kosaras érte el elsőként a 40 000 pontot 2024 márciusában? Attila? LeBron James. Helyes a válasz. 2-0. Következő kérdés. Melyik hegység vulkánja a Cotopaxi? Attila? Andok. Ez az Andokban van, így van, 3-0. Következő kérdés. Milyen gúnynéven vált széles körben ismerté a Magna Carta Libertatumot kiadó angol király? Attila? Föld nélküli János. Föld nélküli János. Írtó gyors. Nagyon gyors. Igen. Föld nélküli János. Következő kérdés. Hányas számú budapesti metróvonal megállói a Kossuth tér és a Széll-Kálmán tér? Attila? 2-es. 2-es. Ez a sóhaj, ez mindenre válasz volt. Így van. Következő kérdés. Melyik rajzfilmsorozat rákcsáló főszereplője visel piros pólóján nagy sárga A betűt? Orsolya. Alvin és a mokusok. Nagyszerű, így van. 5-1. Következő kérdés. Ki vezette a Kapcsoltam, a Tip-Hop és a Kimarad a végén televíziós vetélkedő műsorokat? Orsolya. Vitrei Tamás. Nem jó a válasz. A Kapcsoltamot ő kezdte elvezetni, de a Tip-Hopot meg a Kimarad a végén már nem ő vezette, Rózsa György nevéhez fűződik. Ez mit mondott volna Attila? Ezt igen. Rózsa Györgyöt, így aztán nem Attila kap pontot, hanem levontunk igen. egyet. Következő kérdés. Melyik testrészétől bűzlik a hal a mondás szerint? Orsolya. A fejétől. Fejétől bűzlik a hal. 5-1. Következő kérdés. Melyik zenei előadónk nélkülözhetetlen fellépő társai a gidák? Attila. Szikora Róbert. Szikora Róbert. 6-1 játszmalabda. Következő kérdés. Melyik városban született Babics Mihály? Attila. Szexárd. Szexárdon született színésznőt szeretett. Hú, ez nagyon gyors volt. Vékusa volt. 7-1-re nyerte Attila, és 2-1-re vezet a párbajban. Ez borzasztó, nem? Az ember nyom nagyon gyorsan, és már válaszol. Igen, nagyon eltalálja a pillanatot, tényleg. Igen. 2-1, de hát még korán sincs vége, jön megint egy normál játszma, egy 10 pontos játszma. Orsolya fog kezdeni újra, hiszen Orsolya van hátrányban. Nézzük a témaköröket előtte. Sport, földrajz, valamint élővilág a 3 témakörünk, és amivel kezdünk, az a földrajz. Jöjjön a 4. játszma. Orsolya. Melyik amerikai nagyváros nevezetessége a 2023-ban átadott Gömb nevű rendezvényközpont? Los Angeles. Los
Nem jó, Attila? Las Vegas. Las Vegas. Igen, az egész egy hatalmas Persze, nagy megvan. buborék, igen, és tele van leddel. Igen. Attila jön, mi legyen a témakör orsolya? Élővilág. Élővilág. Attila, milyen típusú termése van a kocsányos tölgynek? Mak. Jó a válasz, magtermés. 1-0. Következő kérdés. Hogy nevezik a gímszarvasok párzási idejét? Bőgés. Elfogadom. Bőgés, szarvasbőgés. Hát ugye Szarvasbőgés. szarvasok benne volt végül is Szarvasbőgés, a igen. kérdésben. Szarvasbőgés, így van. 2-0. Következő kérdés. Milyen hal a Ráckevei Duna ágból már többször kifogott vörös óriás? Ponty. Ez egy bizonyos ponty, van egy csip, ami hitelesít, ilyen 20-25 kilós ponty, és van valamilyen ilyen bőr elváltozása, és ettől a hal nagy része az ilyen vöröses színű. 3-0. Következő kérdés. Mi a marakuja magyar neve? Grapefruit. Az nem, Orsolya? Passiógyümölcs. Ez a passiógyümölcs. 3-0-nál Orsolya rabolt. Témakör mi legyen, Attila? Sport. Sport. Orsolya. Melyik sportágat nevezik vízibalettnek is? Műúszás. Ez műúszás, így van. A szinkronúszásnak hívja a köznyelv, de műúszás a hivatalos neve ennek a sportágnak. 3-1. Következő kérdés. Milyen érmet szerzett a vitorlázók csapat világbajnokságán a magyar csapat 2023. decemberében? Ezüstérmet. Az nem jó, Attila? Aranyérem. Aranyérme. Ennyire hihetetlen, ugye? De egyébként tényleg hihetetlen. Tehát egy ország, amelynek egyáltalán nincs tengere, az megnyeri a vitorlázók csapat világbajnokságot. Egy csupa olyan ország előtt, egyébként több mint 50 ország indult, és mi nyertük meg a világbajnokságot. Ez a Balatonunkkal, az passz. Attila rabolt, mi legyen a témakör, Orsolya? Földrajz. Földrajz. Attila. Melyik ázsiai országban található a világ legmagasabb embert ábrázoló szobra? Türkmenisztán. Ez nem jó, Orsolya. Brazília. Az se jó, ez Indiában van, 182 méter magas. Attila, hányas számú főúton juthatunk el Budapesttől Barcs? 6-os. 6-os, jó a válasz. Következő kérdés. Mi Róma fő folyója? Tevere. Tevere, helyes, 5-1. Következő kérdés. Melyik észak-európai ország híres vidámparkjai a Bakken és a Tivoli? Koppenhága. Nem jó a válasz, Orsolya. Dánia. Országot kérdezte. Ó. Igen, a Koppenhágában van a Tivoli, és a Bakken közel Koppenhágához, de a kérdés arra vonatkozik, hogy melyik észak-európai Igen. ország Igen. híres vidámparkja. Jogos. És e tekintetben Persze. Jogos. Dánia. Orsolya rabolt 5-1-nél. Mi legyen a témakör? Sport. Sport. Orsolya. Milyen állat volt a 2022-es pekingi téli olimpia kabala figurája? Panda. Mi más lehetne egy pekingi olimpia kabala figurája, mint egy panda, egy óriás panda? Következő kérdés. Melyik VBO világbajnok profi ökölvívónk bevonuló zenéje volt a Carmina Burana egy részlete? Kokó. Így van, Kovács Kokó István. Igen, nem játszották le az egészet értelemszerűen, Igen, mert igen. akkor még mindig vonulna, de így, főleg, hogyha nem szakítják meg szünettel, akkor Kovács Kokó István, így van. Következő kérdés. Melyik asztali sport szakszava a karambol? Csocsó. Nem, Attila? Biliárd. Biliárdban van karambol. Igen, amikor a golyók találkoznak egymással, az a karambol. 5-3-nál Attila visszarabol, témakör, Orsolya. Földrajz. Földrajz. Attila. Melyik nagytermetű ragadozóról neveztek el egy hatalmas tavat Kanada északnyugati részén? Grizzly. Nem így hívják. Orsolya? Medve. Medve. Egyszerűen csak nagy medvetónak hívják a tavat. Nem grizzly, hát az, hogy ez tulajdonnév. Igen, Tehát igen, igen. avval nem tudok vitatkozni, az nagy medvetónak hívják, és e tekintetben csak az elfogadható. 5-3 újra Orsolya jön. Sport. Majdnem azt kérdeztem, hogy sportág, de ez Sportág a sport. Sport. Orsolya. Hány világbajnoki címe van az egykori vízilabdázó Madaras Norbertnek? 2. Jó a válasz. Jó ideig, ugye a 2023-as világbajnoki címünk, ő volt az egyetlen, akinek 2 világbajnoki címe volt. 5-4. Következő kérdés. Melyik csapatsport nemzetközi szervezete a FIBA? Kosárlabda. Jó a válasz. 5-5. Következő kérdés. Melyik női válogatottunk szövetségi kapitánya lett 2021-ben az ukrán származású Golovin Vladimir? Kézilabda. Helyes, így van, a női válogatott szövetségi kapitánya lett. 6-5-re Orsolya átvette a vezetést.
A sport nehezen indult, nem véletlen, hogy Attila is újra és újra visszadobta, de most több pontot is szerzett Orsolya a sporton. Melyik versenyszám kiválósága az év női atlétája címet kétszer is elnyerő Kozák Luca? Gátfutás. Gátfutás, nagyszerű. 7-5. Következő kérdés. Jellemzően hány lyuk van egy bowling golyón? 3. 3, helyes. Így a két középső, a hüvelykúj, és akkor vigyázni kell, hogy amikor a golyó elmegy, ezek itt maradjanak. 8-5. Következő kérdés. Kivel alkotott elválaszthatatlan párost a kommentátor fülkében Hajdúba István 1994 és 2000 között? Attila? Nézd, Jenő. Nem. Faragó Richárddal, ugye ők egy korosztály, és egyszerre is kezdték a pályát, és aztán egyszer Vitrai Tamás, aki akkor a sportosztályvezető, kitalálta, hogy együtt közvetítettek egy BL döntőt, az egyik fél az egyikük, a másik fél a másikuk, és sokáig együtt is dolgoztak, szóval Faragó Richárd. Marad a 8-5, következő kérdés. Melyik sportág szakkifejezése a szicíliai sárkány? Karate. Nem, Attila? Sakk. Ez sakk. Sakk. Így van, szicíliai sárkány, megnyitás variáció neve. 8-5-nél újra Attila jön, mi legyen a témakör, Orsolya? Földrajz. Földrajz. Attila. Melyik az a közel 20 toronyházból álló manhattani épület együttes, amely az építtető nevét viseli? Rockefeller Center. Nagyszerű, így van, az a Rockefeller Center. 8-6. Továbbra is Attila jön. Melyik budapesti Duna-híd köti össze Újpestet Budakalásszal? Megyeri híd. Ez a Megyeri híd, ugye? A Chuck Norris híd. Igen. Megyeri. 8-7, Attila egyenlíthet. Következő kérdés. Melyik Görögország második legnépesebb városa? Tesszaloniki. Helyes a válasz, így van, természetesen Aténa legnépesebb. 8-8, Attila egyenlített. Ebben a játszmával is van fordulat gazdagom. Következő kérdés. Melyik észak-európai ország népszerű fürdőhelye a Kék Laguna? Reykjavik. Nem jó a válasz. Izland. Amúgy is tudtam volna. Akkor megnyugodtam. 2-1 arányban vezet tehát Attila, a szünet után pedig kiderül, hogy Orsolya ki tud egyenlíteni. Maradjanak velünk! Már újra itt vagyunk, folytatódik Attila és Orsolya párbaja. Most Orsolyának van lehetőség, hogy pontot szerezzen. Próbáljunk egy sportot. Próbáljuk egy sportot, de tényleg csak mert a változatosság gyönyörköd. Persze. Így van. Melyik sportágban versenyzett az eddigi olimpiák legtöbb aranyérmet nyert sportolója? Úszás. Úszásban. Tudjuk, hogy kiről van szó? A Michael Phelps. Michael Phelps, 23-szoros olimpiai bajnok. Elképesztő. Sose fogják utolérni. 9-8, egy játszma labdája van Orsolyának a 2-2-höz. Következő kérdés. Milyen színű golyót lehet csak meglökni a dákóval a biliárdban? A feketét. Az nem jó, Attila? Fehéret. Csak a fehér. Ezt akartam először mondani. Mindig az első, Igen, aztán az ember túl gondolja. Igen, egyébként bármilyen fajta biliárdot játszunk, mindig a fehér az a golyó, amit a dákóval meg lehet lökni, és aztán az karambolozik a többire. Túl gondoltam. Attila, jön újra témakör. Földrajz. Földrajz. Attila. Melyik európai országhoz tartozik a Kvarneröböl, a Caprie-sziget és Pula városa? Horvátország. Horvátország. 9-9. Ugye ebben a játszmában egy ponttal is lehet nyerni, úgyhogy most Attilának van játszmalabdája, sőt, e tekintetben mérkőzés labdája is. Következő kérdés. Melyik szomszédos országban található a börtönéről is ismert Szamosújvári vár? Romániában. Ez a Romániában van. Helyes a válasz. Attila végül is behúzta ezt a játszmát, és 3-1 arányban győzedelmeskedett. Jó. Remélem nem bosszantó. De ez a biliárdgolyó, ez eléggé. Mindig gondolkozom, hogy miért van ez, hogy túl gondoljuk a dolgokat. Fehér, kész. De hát, ha mégse fehér, hát, ha rafinált a kérdés, vagy Igen. hogy van ez? Igen. Pedig elég sokszor biliárdoztam, de... Az a baj, hogy többször nem becsapós a kérdés, mint ahányszor Igen, ez így becsapós, és akkor egy fehérre lehetett volna nyerni.
Na jó. Hát Orsolya, vége van. Haza kell, meg lehet menni a gyerekekhez. Igen, de én nagyon örülök, hogy eljött játszani. Én is. És jó egészséget kívánok az Nagyon 5. szépen kisbabához, meg a többiekhez is, és örülök, hogy találkoztunk. De üres kézzel természetesen senkit nem engedünk el. Úgyhogy egy Géniusz 2 kvízkönyvvel fogunk kedveskedni. A család többi tagja pedig szerezze meg magának, ahogy akarja. Költsenek rá pénzt, vagy valami ilyesmi. Ez Orsolya kvízkönyve lesz kifejezetten. Jó? Köszönöm szépen, Orsolya. Viszontlátásra! Attila, ez a sport, ez úgy tűnt, hogy jó ötlet, de hát majdnem megnyerte vele Orsolya. Igen, azért itt szerencsém volt ezzel a biliárdos kérdéssel szerintem, Orsolya is biztos tudta volna. Igen. Jó, hát ugye ez az effektus, amikor a kanapén jól megy, egyébként üzenem a családtagoknak, hogy lehet jönni. A kanapé bajnokokat várjuk szeretettel. Attila viszont itt a stúdióban mutatta meg, hogy nagyszerű játékos, és most már megvan a második párba is, és a garantált nyereményösszeg csodálatosan emelkedik, épp a duplájára, 500 000 forintról 1 millió forintra. De Attila játéka még nem ért véget, úgyhogy ismerjük meg a harmadik ellenfelét. Vermes Kornél 24 éves jogász végzettségű, jelenleg pályázati referensként, valamint sakk magánoktatóként dolgozik. Hozzá van szokva a versenyzéshez, hiszen Rubik kocka kirakásból már világbajnokságon is indult. Rendszeresen jár kvízestekre, és ő maga is tart kvízeket. Vajon a Géniusz játékosaként is ilyen sikeres lesz majd? Köszöntsük a stúdióban nagy szeretettel Vermes Kornélt! Jó estét kívánok! Kornél! Kezdjük úgy, hogy az urakat nem kell bemutatni egymásnak, de ugye ebben a Géniuszban már annyian voltak, akik hol itt, hol ott, hol amott, de vagy valami tévés műsorban, vagy kocsmakvízen, vagy kvízklub, vagy valahol játszottak egymást. Tehát az urak is játszottak már egymással, vagy csak ismerik egymást? Ismerjük egymást. Ismerjük. Na hát akkor itt a lehetőség. Most akkor össze lehet mérni a tudást. Eddig, hát ez egy kezdet egy csodálatos barátságnak, ugye, amikor már a tudásukat is összemérik. Vagy egymást. most lesz vége? Hát nem, ez csak egy játék, ugye, és a játék előtt és után van barátság, közben nincs, de hát az egy teljesen normális dolog. Ráadásul ugye, hát Kornél mindjárt jogvégzett ember lesz, kisvártatva, tehát a tisztában van a jogi körülményekkel is. Igen. Jogászként mivel akar foglalkozni, van már valami terv? Engem a sportvonal érdekel. Sportjog? Sportjog, de ennek nagyon szűk a metszete itt Hát Magyarországon. igen. Úgyhogy a szakdolgozatomat is sportjogból írom, illetve a sportból való megélhetés. Úgyhogy az egy ilyen téma, de hát még keresem ezt a nagyon szűk metszetet, aztán amíg nem találom meg addig. Kvízjog? Kvíz. Én szeretném ezt bevezetni. A kvízjogot? Kitalálni. Igen. Jó, hát ezt még találjuk majd föl, de erről majd máskor fogunk beszélgetni. De hogy ez a kvíz, ez mennyire játszik, hogy mikor Bécsbe járt, akkor is mi volt, hogy kétszer elolvasott minden szobrot, hogy hát a kérdés lesz a műsorban? Igen, tehát alapvetően így a hobbik miatt így voltam városokban, a Rubik kockázás véget azért eljutottam egy-két országba, de ott nagyon a versenyzés volt a... Mert hogy Rubik kocka versenyző 11 éves kora óta. Versenyző és oktató vagyok, igen. De Oktató is? Oktatom is, versenyzek is, Európa, világbajnokság, mind a kettő, igen. Igen. De és akkor Bécsben mi volt? A Bécs volt a legutóbbi ilyen látogatás, ami már nem a kocka miatt volt, hanem tényleg csak kedvtelésből, meg hát a kvízezés, úgyhogy most volt az, hogy akkor mindent elolvastam. Igen, egy jó kvízjátékos az gyakorlatilag mindent felhasznál a készülésre. Nem? Abszolút, igen. Attilának ugyebár ez már a harmadik párbaja lesz, úgyhogy Attila fogja kezdeni az első játszmát, de előtte megállapítjuk tudományosan és jogszerűen, hogy melyik 3 témakörrel fogunk foglalkozni tehát az első játszmában. Nézzük, hogy mi vált pirosra. A zene, a tudományos technika, valamint a film és tévé kombó lesz ebben a játékban a témánk. Az első témakörünk pedig a zene. Kezdődjék tehát Kovács Attila a harmadik párban. Attila, ki komponálta a Sevillai Borbély című operát? Rossini. Rossini. Megvan az első pont. 1-0. Következő kérdés. Melyik Joe Perry fő hangszere az Aerosmith együttesben? Gitár. Gitár, ő a szólógitáros. Következő kérdés. Melyik brit rockzenekar oszlott fel a dobos John Bonham, azaz Bonzo halálával? Oasis. Ez nem jó? Led Zeppelin. Ez a Led Zeppelin. John Bonzo Bonham volt a csapat dobosa.
Hát 32 évesen alkohol hatására bekövetkezett légzészavarban hunyt el. 2-0, Kornél jön majd, de milyen témakörben, Attila? Tudományos technika. Tudományos technika. Kornél, melyik az akkumulátorgyártásban használt alkáli fém található a periódusos rendszer harmadik helyén? Lítium. No. Rockzenéből van meg csak Nirvana lítium. Azt én értem, no, de hogy az alkáli fém talál a periódusos rendszer harmadik helyén, az biztos, hogy nem volt benne egyetlen egy Nirvana dalban. Arra nem se. figyeltem. Nem, ez így megvan, hogy az a 3-as, ez már volt kvízen. Én ezt megengedem. De hát, hogy nem kémiából tanulta, hanem vízből. Kémián semmit. Értem. Elnézést, a tanárnőtől elnézést Igen. kérem. Na de az élet megtanította, meg a kvízek. Lítium, így van. 2-1. Következő kérdés. Melyik görög eredetű orvosi szakkifejezés jelent kórelőzményt? Prognózis? Nem. Attila? Nem tudom. Ez az anamnézis. Ja? A prognózis az időjárásban van. Előrejelzés. Igen, az anamnézis a kifejezés, de Attila nem tudott rabolni, úgyhogy továbbra is Kornél jön. Következő kérdés. Melyik reneszánsz polihisztor saját magának írt feljegyzéseit olvashatjuk el tükör segítségével? Da Vinci. Leonardo da Vinci, így van. Nem, általában egy emlegetjük, de elfogadom természetesen. Leonardo da Vinci, helyes. Kornél, mi a teában és a vörösborban is megtalálható tannin magyar neve? Nem tudom. Attila? Csersav. Ez a csersav. Csak nem nagyon szoktuk emlegetni, hogy érzed a vörösborban azt a lágy csersavas lecsengét? Nem, az nem olyan. Ezt még nem mondták, igen. Tannin, az sokkal jobb. Így van. Attila jön, mi legyen a témakör? Zenélünk. Zenélünk. Attila. Milyen néven hódítja meg a koncertszínpadokat az énekes, rapper és zenész Horváth Krisztián? SP. Nem jó. Kornél? Krúbi. Helyes, így. Krúbi. Igen, Krúbi. Így van. Igen. Jó, sem. Mehetünk. Lehet így is. Mehetünk. Csak annyira tetszik, hogy Hirtelen mondja valaki azt, hogy ez egy szellemi játék. Nem, ez egy fizikai játék. Jó. Mindent beleadtam ide, hogy Krúbi legyen. És benne is van. Igen. Mi legyen a témakör, Attila? Tudományos technika. Tudományos technika. Kornél. Mi a neve annak a fizikai mennyiségnek, amelyet egy test súlyának és térfogatának hányadosa jelöl? Sűrűség? Az nem jó. Attila? Faj, súly. Az a jó. A tömeg és a térfogat hányadosa a sűrűség. A tömeg és a súly az pedig nem ugyanaz. Igen, ez ugye, tehát a fajsúly a jó válasz. Témakör mi legyen Attilának? Zenélünk. Attila. Melyik hangszer virtuóza a Rodascope? Orgona, persze, Magyarországon is sokat fölép, még mezitláb játszott. 3-2, következő kérdés. Melyik orosz zeneszerzőnek tulajdonítják a mondást, a munka az egyetlen gyógyír a keserűségre? Mussorgsky. Nem jó a válasz. Csajkovszky. Az jó. Csajkovszky, igen. Ilyen magánéleti helyzetekben fordul, hogy az ember a munkában menekül, és Csajkovszky is átélte ezt az érzést. 3-2-nél újra Kornél jön. Tudományos technika. Tudomány és technika. Már régóta játszunk, és még mindig csak 3-2. Elnézést kérek. Nem, ez nagyon élvezetes, hát én itt el vagyok itt akármeddig. Kornél, melyik szervünk része a hipotalamusz? Agy, persze, egész egyszerűen. 3-3, következő kérdés. Milyen rövidítéssel szokás illetni a városi terepjárókat? Jeep. Nem. Attila? SUV, vagy SUV, vagy SUV, vagy bárhogy mondjuk, igen. A Jeep az nem is Utility Vehicle. Igen. A Jeep az... Meg az már olyan... Igen. 3-3, Attila jön. Zenével. Attila. Melyik Nobel-díjas költő versei alapján készült Andrew Lloyd Webber világhírű musicalje Macskák? T.S. Eliot. Jó a válasz, így van. 4-3, következő kérdés. Meddig őrizzük ébren álmunk a Neoton Família slágere szerint? Holnap hajnalig, nagyszerű. 5-3, következő kérdés. Melyik olasz operában öli meg féltékenységből a vándor komédiás Canio feleségét Neddát? Bohém élet. Az nem jó.
Parasztbecsület? Az se jó, ez a bajátszók. Ez a bajátszók. Hát van az Otellóban is van egy kevés féltékenység, de történetesen Canio és Nedda a bajátszókban szerepelnek. Cornél nem tud rabolni. Lehet, hogy jó neki a zene, de ha az ember nem tud rabolni, akkor mégsem jó. De ha tud rabolni, akkor jó, persze. Maradunk Attilánál. Következő kérdés. Milyen van a szívnek, amely elszakad Kalmár Pál dala szerint? Húria. Húria van a szívnek, persze. 6-3. Következő kérdés. Melyik világhírű magyar operaénekes született Spagatner Mihály néven? Kertész Mihály. Az nem jó, Cornél? Nem tudom. Kertész Mihály filmrendező volt, Székely Mihály volt Székely sokkal Mihály. inkább, igen, egy fantasztikus basszus szólamú operaénekes, Székely Mihály. Még az édesapja változtatta meg a nevét egyébként Székelyre. Következő kérdés. Hány szimfóniát írt Mahler és Beethoven is? 9. 9-et, helyes, így van. 7-3. Következő kérdés. Milyen művésznével lett világhírű rapper és énekesnő Onika Tanya Marac? Lil C. Nem jó? Cornél, Szerintem ő Nicki Minaj. bizony, ő Nicki Minaj, helyes, így van, Nicki Minaj. Egy trinidadi származású, és onnan van ez a furcsa név. Cornél rabolt, Attila, mi legyen a témakör? Tudomány és technika. Tudomány és technika. Cornél, mire változott a Twitter neve, miután felvásárolta a platformot Elon Musk? X. Helyes a válasz, így. X, így van. 7-4. Következő kérdés. Minek a mérését szolgálta a ma már nem használt Römer skála? Földrengés? Az nem jó. Attila, mit tud? Szélerősség. Nem, ez a hőmérsékletet, mert ő egy dán fizikus volt, de igazából most már nincs, most már inkább csak ilyen tudománytörténeti jelentősége van, de ez volt az első használható hőmérsékleti skála, ezért nevezetes. Marad a 7-4, Cornél. Melyik közlekedési eszköz előde volt a velocipéd? Bicikli kerékpár. Jó a válasz, helyes, így van. 7-5. Bicikli vesszőkerékpár, igen. Hát, de én a vesszőt is elfogadtam. Következő kérdés. Melyik évtizedben kezdte meg működését az első GPS műhold? 1960-as évek. Az nem jó, Attila? 90-es évek. 1970-es években az amerikai volt az GPS első. rendszer, a Navstar első műholdja 1978. február 22-én startolt el. Marad a 7-5. Cornél. Melyik európai folyóról nevezték el a rénium nevű kémiai elemet? Rajnáról. Rajnáról, így van. 7-6, Cornél egyenlíthet. Újabb kérdés. Melyik Nobel-díjas magyar fizikus született Günzberg Dénes néven? Gábor Dénes. Nem, az ő más. Gábor Dénes. Tényleg, van olyan. Elfogadódott. Maradjunk annyiban. Gábor Dénes. Még jó, hogy egy kicsit hangosan gondolkozott. Hát Günzberg Dénes, Dénes, Günzberg, A Dénes, Gábor, amint kijött egyből, Gábor hogy Dénes, Dénes. ki volt a Dénes, a holográfia? Gábor a Dénes. feltaláló, igen. Gábor Dénes. Igen. Gábor Dénes, Gábor Dénes. Gábor Dénes. Határozottan Gábor Dénes. 7-7. Következő kérdés. Hány fokos hegyes szöget zárnak be az óramutatói pontban 2 órakor? 90 fokot. Az nem jó, Attila? 60. Igen. Miért csak akkor kezdett el gondolkozni, amikor ő elrontott? Most erre jutottam el a 60-ig a számolásban. Ja, értem. Hát a 90 fok akkor 3 óra lenne, nem? Ja, mert a 2, Hát a 2 az ott van. és Nem tudom, milyen 30-szal órája van kevesebb. Cornélnak. Semmilyen, ez a baj. Ja. Igen, vagy a kvarcóra, ugye a vesző, kisszék, hóember, de nem, tehát ez a hagyományos, a nagy mutató, meg a kis mutató, ha 3 óra van, akkor 90 fok, vagy így Vizualizáltam, hogy mutatom ez önöknek. így áll. de Igen. Igen. Hát 5 percenként van 30 fok tulajdonképpen egyébként. Tehát 1 órakor 30, Óránként 60, 30. 90, és akkor így jutunk szépen körbe. Ezt nem kellett volna elrontani. Egyébként ezt nem kellett volna elrontani, mert ez nem, igen. Hát Attila, hát igen, ezt nem kellett volna Egy elrontani. kicsit több időm volt számolni, mint a Cornélnak. Ennyi volt az előnyöm. Igen. 7-7-nél Attila következik, témakör. Zenével jön. Zene. Milyen állat vontatja Lohengrin csónakját Wagner operájában? Delfin. Nem jó. Cornél? Ló? Egy csónakot?
Hát, hogy a parton, úgy a parton. Ja, parton, igen. Vontatja. Az a hajóvontatók, a volgai hajóvontatók, igen. Hattyú. Azt se tudom, hogy Wagner tudta-e, hogy van delfin, de hogy a mitológiai delfin, na mindegy, hattyú. Ez a delfin, ezt így pont túl gondoltam. Igen. Több köze van a vízhez, mint a lónak. Víziló. Víziló vontat a Lohengrin csónakját Wagner operájában. Kiürítettem a tervet mindjárt. Ilyen. Marad a 7 hét. Attila. Ki a zeneszerzője az Ezt egy életen át kell játszani című Hevesi Tamás sláger? Presser Gábor. Jó a válasz. Így van, Presser Gábor. 8 hét. Következő kérdés. Melyik hangszervirtuóz a Kis Gyere? Gitár. Nem jó a válasz. Kornél? Dob? Nem, zongorista, a világ egyik legjobb jazz zongorista. Játszik szaxofonos egy kicsit, egy fantasztikus jazz zongorista. Kis Gyere. Hát jó, hát én megértem, hogy nem ilyen tingli-tangli, de hát akkor is Kis Gyere. Nagyon jó zongorista. Marad a 8 hét. Attila. Következő. Hány lánya van Csicsónénak a Népdalban? 3. 3 lánya van konkrétan. Így van. 9 hét játszmalabdája van Attilának az első játszmában. Attila. Melyik komoly zenei műfaj neve jelent görögül összhangzás? Szimfónia. Nagyszerű a válasz, így van, ez a szimfónia. Attila végül is 10 hétre megnyeri ezt a játszmát, és 1-0-ra vezet. Hát, nem azt mondom, hogy ebből a játszmából ne lehetett volna kihozni egy egész párbajt, és a rengeteg kérdést megbeszéltünk, de hát végül is azért eldőlt a játszma. Jó kis fordulatos volt, mindenféle témákkal, kérdésekkel. Igen, és hát némi tanulsággal Kornél számára is, ugye Attila már az előbb megtanult, hogy el kell olvasni a kérdést. Nagyon olvastam, csak rosszat vizualizáltam, és azon gondolkodtam, amit vizualizáltam, de az rossz volt. Értem, tehát az csodálatosan alkalmasak vagyunk arra, hogy a fejünkben káoszt teremtsünk. Mi lenne, ha több lenne, mint 5 másodperc? Akkor mik történnének? Tulajdonképpen ez ilyen egészségvédelmi 5 másodperc, hogy nagyobb baj legyen. Na, mindegy, megvannak a tapasztalatai ennek a játszmának Kornél számára, és egy kicsit nyilván más ez a fajta játék, mint mondjuk egy kvízklubos, vagy egy beszélgetős, ahol több idő van gondolkozni. De ez most ilyen, ráadásul egy picit ezt most meg is lehet emészteni, gondolom Attilának is, aki most már elég sokat játszott itt, jól jön egy kis pihenő, Kornél is egy picit le tudja ülepíteni az eddigi élményeket, és akkor újult erővel tudjuk majd folytatni a játékot a következő alkalommal, hiszen a ma estére rendelt játékidőnk elfogyott, remélem, hogy önök is jól érezték magukat, és legközelebb újra velünk tartanak, addig is a viszontlátásra! Kovács Attila továbbra is szépen menetel a géniusz cím felé, de még Vermes Kornél sem mutatott meg mindent magából. Vajon a 2 kvízben jártas, nagy tudású játékos közül ki bírja majd jobban a csatát? És ki mehet tovább a géniusz cím elérése felé?